Sziasztok! Na itt az este. Ugye az egy, amit mutattam, ketté osztottam, egy a reggeli evés, egy az esti evés. Ugye az esti evés, még egyszer elosztom. Gyakorlatilag Panna Boci egy fanli darát kap, ugye ez 3 az 1-ben kukoricadarab. Ebben van a zöldség, hagyma, kutyafüle. Erre tudjuk rászólni a vitaminokat. Most kapnak egy koncentrátumot. Ilyenkor fölnyalják, és nem kell izgulni, hogyha a vízbe teszed, akkor kilőtjökteti belefelé egyéb, és nem megy kicsékbe. Na, kezdjük a bulit. Hol a helyából? Panna Boci, hol a helyed? Fordulják szépen. Úgy vagy. Ilyenkor szoktam őket még ilyenkor simogatni, de el fogunk jutni majd addig, hogy egyszer majd fejve lesz. És ilyenkor szoktam hasonljátok és küldjük ki simogatni, szokja meg azt, hogy piszkálva van, szokja meg az ember közelségét, szokja meg a közelségünket. Ugye persze ilyenkor a kis potyvarékoknak is ide kell jönni, ha tudnak csúra szólni. Nem tudom miért, a kutyák szeretik valamiért a sütőtöket, és állandóan csúringelnek a bocikéból. Ugye ezt a fölnyalták, ezután kapják majd meg a friss szénát, és igazából ennyi egy etetés. Ha egy napot veszünk alapul, akkor körülbelül ez egy órát foglal el a napodból. A többi az csak játék és foglalkozás vele. Fel kell készíteni később időkre, hogy nekünk is könnyebb legyen. Sziasztok!